Sziasztok! Igen, eltűntem. Körülbelül majdnem, hogy 2 évre, mert hogy eléggé depressziós időszakon vagyok túl. Egyre rosszabbul és rosszabbul voltam. Az ősz katasztrófák sorozata volt. Kiégés. Aztán utána egy betegség. Utána ellopták a telefonomat. Azután pedig kirúgtak. Meg is kérdezte valaki, hogy Emil, hogy lehet az, hogy te ezek után nem iszol? Mert száraz november van! Igen, aztán szép lassan elkezdett kifogyni a pénz, számla, visszautasítás. Próbáltam egyébként munkát keresni, nehogy azt higgyétek. Vissza is válaszoltak. Akkor inkább mégse. Persze volt jó is benne, mert mindezek után megcsináltok a barátainkkal alternatívot, ahol most már futni fog ez a rovat. Ezért fogjátok hallani most például ezt a dallamot. Úgyhogy az segített, hogy a kezembe került egy képregény. Születésnapomra kaptam a barátnőmtől is. Azt a mindenit! Lehet, hogy megváltozik az életem? Valami olyat fogok olvasni, amitől helyre fogok jönni. Szóval valahogy így történt ez a dolog. Úgyhogy most olvassunk is bele a 2019-es Fene gyerek sorozatba. A 2019-ben futó képregény sorozat szinte talán a legújabb, amiről lehet mostanában hallani. Kritikailag egyébként egy elismert képregényről van szó. Igazi minőségi kiadványt kaptunk, egy kemény táblás képregényt, és mi láthatjuk, első kötet, még van folytatása, és még lesz folytatása, ami egyébként nagyon izgalmas, ugyanis ez egy megtört fenegyerekről szól, vagyis egy olyan fenegyerekről, aki szép lassan rájön, hogy abba kéne hagyni ezt az egész módot. Már nem való, már megöregedett, már nem tud fenegyerek lenni igazából. De nem ennyire hirtelen csapnak be a történetbe, hanem nagyon szépen van adagolva az egész történet. Azt az állapotot, amikor rájön az ember, hogy változtatnia kell, nagyon szépen építi az író. És közben folyamatosan reflektál a gyerekkorának különböző aspektusaira a képregény, legfőképpen az, hogy milyen kapcsolata volt a vallással, és kifejezetten egy pappal, mert azt is megtudjuk, hogy fenegyerek egyébként miért megvakult volna, de még utána is. Igazából úgymond egy rossz kisfiú volt, de minden rosszaságot azért követett el, hogy azzal valaki mellett kiálljon, az igazság mellett, tehát törvényt szegett, azzal, hogy valakinek próbált segíteni egy kicsit alternatívabb módon, mint amit mondjuk a törvények megengednek. Tehát természetesen láthatunk különböző csajügyeket, hiszen fenegyerekről van szó, és bevezetnek egy tök új karaktert egyébként ebbe a történetben. Egy rendőr, Cole North nyomozó, akit Chicagóból helyeznek át New Yorkba. Ő pedig egy igazi kemény zsarő, aki kifejezetten rühelli a szuperhősöket, meg azokat, akik maszkban rohangálva mindenféle következmények nélkül állnak neki a bűnözőknek, őket nem vonja senki se kérdőre. Igazából rendet szeretne tenni úgy, hogy minden visszajön a régi kerékvágásba. Szép lassan megtapasztalja, hogy milyen ez a belső korrupció, hogyan kapcsolódnak össze a bűnözők a szuperhősökkel, a rendőrök hogyan viszonyulnak ebben a világban, és azzal, hogy ő megvajvatja ezt a rendszert, tulajdonképpen egyre nagyobb bajba kerül. És igazából az igazi kiinduló pontja ennek a történetnek az, hogy fenegyerek már kicsit le van harcolva, de azért még mindig kijár az utcára, és megakadályoz egy egyszerű bolti rablást, csak hogy az balúsül el, szinte tulajdonképpen fenegyereket verik meg, de nagy nehezen kikeveredik belőle, ám később ugye ezek közül a bűnözők közül az egyikőjük életét vesztette. És igazából itt tulajdonképpen azt láthatjuk, ahogyan fenegyerek próbálja kideríteni, bebizonyítani, hogy nem ő ölte meg azt az embert, hanem ez biztos megint valami átverés, hiszen már sok ilyen volt, hogy valaki befeketítette őt
Eközben Wilson Fisk polgármester lett, és őt is próbálja szemmel tartani, már magát a vezért, a vezérség igazából annyira nem izgatja, ő már teljesen más távlatokban nézi, hogy merre kell tovább mennie, és kezdi külön választani érdekes módon a bűnözői életét a politikai énjétől, viszont azzal, hogy ő kiszáll ebből az egészből, tulajdonképpen területet annak, hogy előbújnak újra a bűnözők New Yorkban, és megpróbálják a területeket ismét felosztani, megszedezni egymástól. Vendégszereplők közül egyébként bővelkedünk több mindenkiben is. 2 ellensúlyt ad az író egyébként felegyereknek, mert mellé áll megtorló, aki megpróbálja a saját beteg világfelfogásába őt bevonni, és ugyanakkor mellé szegődik Pókember is, aki pedig megpróbálja vele tisztázni, hogy lehetséges, hogy nem annyira jó már ez a fenegyerek keskerés. Igazán izgalmas történetet kapunk, egy néhol egészen fantasztikus vizuális megoldásokkal, és akkor van egyébként egy töréspont kb. A történet közepén, amikor elhatározza Matt Murdock, hogy ő többé nem lesz fenegyerek, és innentől kezdve azt láthatjuk ebben a képregényben, hogy ő milyen életet próbál élni, és mennyire tudja elkerülni azt, hogy ne akadjon össze bűnözőkkel, vagy hogy ne akarjon hősként, vagy akcióhősként segíteni embereken. Mindeközben látjuk, ahogy azt az űrt, ami az utcán keletkezik azzal, hogy ő eltűnt, hogyan próbálják minél jobban kihasználni bűnözők, illetve, hogy vannak emberek, akiknek egyszerűen hiányzik az életéből az, hogy ott legyen valaki, aki segít nekik, hiszen egyedül nem tudják megoldani azt, hogy például pénzbeszedő bandáktól megvédjék a családjukat, az utcájukat, a boltjukat. Teljesen lecsupaszítja a karaktert, tulajdonképpen, vizuálisan is, nem csak szimbolikusan, hiszen eldobja a jelmezt, és emberként kezdi el újra felfedezni, hogy őt egyáltalán eddig mi mozgatta, vagy hogy mi dolga van neki a világban. Együtt lehet érezni a karakterrel is, hát úgymond éppen egyedül marad, de valójában azt érezzük, hogy biztos, hogy nem csak nekünk, az olvasóknak, vagy a karakternek vannak folyamatosan olyan problémái, mivel újra meg újra fel kell állni, újra el kell kezdeni az életet, de bemutatja azt, hogy ha vége is van egy történetnek, egy életszakasznak, az utána valamilyen módon így is úgy is folytatódik. Nagyon szórakoztató, nagyon jó párbeszédekkel, szép képekkel, és látszik, hogy át van gondolva, és hogy az író, a Chip Zdarsky pedig szereti fenegyereket is, valószínűleg szeretett is olvasni fenegyereket. Na de ehhez képest milyen most az újonnan induló Daredevil Born Again? Jó, hát elsőre azt kell mondjam, hogy az első résszel megtaláltak, beszippantottak. Azt is mondhatnánk, hogy ez is egy reboot, de olyan reboot, amihez nem kellett már megint tök előről kezdeni a sorozatot, ráadásul megtartották az eredeti színészeket. Ugyanakkor most olyan, mintha egy új rajzolót kapott volna a sorozat, ugyanis annyira más vizuálisan a képi világa ennek az új sorozatnak, hogy szembetűnő a különbség, sokkal színesebb képeket láthattok, dinamikusabbak a kameramozgások, bár megidéznek olyan dolgokat, amiket az előző sorozatokban láthattunk, de igazából megy teljesen a saját maga útján. Teljesen másképpen próbálja megábrázolni, hogy hogyan lát a Matt Murdock, hogyan hall ebben a világban. És nagyon erős színekkel dolgozik. Azt lehet látni, hogy nagyon tisztelik az előző sorozatot és az előző sorozatok nézőit. Tulajdonképpen az első részben valahogy össze is foglalják, hogy miket láthattak eddig a nézők, elhelyezi az eddigi karaktereket, hogy milyen viszonyokba kerültek. Nagyon rövid mondatokban összefoglalják, hogy melyik karakter milyen íven ment át. Sőt, az Echo című sorozatot egy mondatban elintézi a Vanessa nevű karakter. Azok a verekedések, amiben minthogyha nem lenne vágás, az itt is meg van idézve. Persze lejtett vágásokkal, de nagyon szépen egy ilyen
végig lekövetett íven kísérletjük fel az egymással velekedő célpontot és fenegyereket egészen a tetőig, és az úgy van megoldva, minthogyha a kamera egyáltalán nem állt volna le, hanem együtt suhanna a szereplőkkel. Meg kell mondjam, az egészen látványos a sikeredett akciójelenet, és itt is egy olyan kiinduló pont van, hogy történik egy olyan a Matt Murdock életében, ami miatt azt mondja, hogy kész, vége van a fenegyereknek. Ez rímmel egyébként a Chip Zdarsky féle képregénye, csak itt másfajta tragédia okozza azt, hogy így dönt, hogy kész, ennyi volt. Ő most már másképpen akarja megoldani a problémákat, inkább foglalkozik a munkájával, meg az életével, de nem akarja, hogy miatta emberek halljanak meg. És akkor ez is két szereplőről szól valójában, a másik pedig a Wilson Fisk. Mindkettőjüket zseniálisan alakítják a színészek. Ő pedig egy másik útvonalat jár be, azt, amit a Zdarsky féle képregényben már készen látunk, de itt sem tökölnek túl sokat vele. Wilson Fisk úgy dönt, hogy ő már nem a bűnözők királya akar lenni, vagy valamiféle maffiahálózat feje, hanem a város lehető leghatalmasabb embere, a polgármester. És nem akar annyira realista lenni ez a sorozat, hogy egy ilyen politikai thrillert kapjunk, és akkor azt lássuk, hogy miféle trükkökkel, ármánykodásokkal jut egy ilyen pozícióba a Wilson Fisk. Ez egyszerűen át is ugrott a történet egy időugrással, hanem sokkal fontosabbnak tartja, hogy folyamatosan kontrasztot teremtsen a két figura között, a fenegyerek és a vezér között, akik mind a ketten tulajdonképpen a várost akarják megvédeni, kétséges, hogy kinél mennyire őszinte ez a dolog, de Kiki a maga eszközeivel is egy meglepően jó párbeszéd zajlódik le egyébként a két karakter között egy étteremben, az szinte pontról pontra igazán a helyén van minden szempontból. Nyilván tele vannak most is easter egg-ekkel a dolgok, meg vannak említve félig meddig a háttérben a Marvel szuperhősök, az előző sorozatok behoznak olyan karaktereket, akiket láthattunk még a képregényekben, sőt Ben Urich is visszatér, van egy rokonnak készít különböző, videóvlogos, újságírói cikkeket, vagy hát a korhoz illően másfajtaképpen írja az újságokat. Ez egyébként egy tök jó színfoltja a sorozatnak eddig. Én kíváncsi vagyok, hogy mi jöhet még, ugyebár, mert most egy összeomlott fenegyereket láttunk, aki alig lábalt ki a harmadik évad problémáiból, és most belekerült egy másikba, össze van omlva az élete, és ráadásul egy olyan világ kezd előtt körülvenni. Ez még mindig nem kockáztat a Marvel azzal, hogy nagyon erősen utaljon a jelenlegi politikai helyzetre, de hát bemutatja, hogy egy elítélt bűnöző hogyan kezd népszerűvé válni a társadalomban, kezdik ezt elfogadni, lájkolni, mémelni és ilyen divatikonná tenni, és közben az egész világ is lesüllyed valami olyan szintre, amiben fenegyerek már lehet, hogy nem is fogja tudni annyira otthon érezni magát. Szóval azt mondom nektek, hogy kövessük együtt a sorozatot, és akkor ajánlok mindig új képregényeket, amik fenegyerekről szólnak. Most már kövessétek be a Malternatívot a különböző felületeinken, YouTube, Facebook, TikTok, iratkozzatok fel a csatornánkra. Várj, csak csörög a telefonom. Halló? Aha. Hogy micsoda? Hogy ki kéne innen költöznöm? El kéne hagyjam ezt a helyet. De... Aha.